Hát Máté készen áll. Most egy más pozícióból próbáljuk meg fölvenni. Reméljük innen is ugyanolyan ügyes lesz. Gyerünk, drágám! Ugyanúgy, mint az előbb! Jó nagyot ugorj! Az előbb is sikerült! Semmi szaltó, csak egyenesen! Ne ugorjál fejest! Jó? Összekavarodtál ott a víz alatt? Na, még mindig jó? Máté, elvesztetted a sziklaugró szüzességet. Ezentúl elvisz új profilom. Igen? Ez az új hobbi. Na, mit üzensz azoknak, akik még nem ugrottak le egy magas szikláról? Iszonyat félelmetes. Azt hittem, hogy beszarok. Onnan fent 100 méter mélyet. Hát, az a lényeg, hogy ahogy följöttök a víz alól, igazítsátok meg a hajatokat, hogy ne álljon úgy, mint Mátének.